Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországból utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók Prágából, Csehországból, magyar nyelven. A mai videóban a Vencel téren vagyok, és azt fogom megmutatni nektek, hogy hova érdemes beülni egy korsós sörre, ha erre jártok is, megszomjaztok. Hello Praga, the best YouTube channel about Prague. A Vencel térről és annak környékéről már több videót is készítettünk. Az egyik legelső videónkban bemutattuk nektek a Vencel téri passzázsokat, a Ferencesek kertjét, külön videót szenteltünk a Pilsner Urquell látogatóközpontra, az Illúziók múzeumára is, illetve egy bubble tea-re is itt ültünk be a Vencel tér mellett. Az egyik videóban pedig azt is megmutattam nektek, hogy hol nem érdemes füvet vásárolni itt a Vencel tér és környékén. Majd ezeket nézzétek meg, link a leírásban található, de térjünk is vissza eredeti témánkhoz. Tehát most a nagy kérdés, ha megszomjaztatok, akkor hova üljetek be egy sörre? Hát nem nagy titok, sehova. Itt a Vencel téren nagyon sok látnivaló van, de söröző annál kevesebb, ami meg van, oda meg nem érdemes beülni. Érdemes 3-4, maximum 5 percet sétálni a Vencel térről, hogy megtaláljátok a legjobb helyeket. Nem vagytok nehéz helyzetben, hiszen Prágában vagytok, de hogy mégis jobban segítsek, készítettem nektek egy térképet, ahol bejelöltem a Vencel tér környéki legjobb sörözőket. Térképhez a linket a leírásban találhatjátok meg. Most ezeket a bejelölt sörözőket fogom megmutatni nektek. Menjünk! Első állomásunk az Upinkasu söröző, amely mindössze 100 méterre található a Vencel tértől. Nyáron hátról is be lehet menni, és ekkor rögtön a kerthelységben találhatjuk magunkat, ahol a Havasboldogasszony templom falainak köszönhetően a legnagyobb melegben is kellemes hőmérséklet van. Ez volt az első Pilsner Urquell söröző Prágában. Lent a pincében még a mai napig ki van állítva a legelső sörcsap, nézzétek meg majd ezt is, bár a mosdó is itt van, ezért nem lesz nehéz eltéveszteni. Az Upinkasu egy ikonikus hely Prágában, kiváló sörének és barátságos hangulatának köszönhetően népszerű nem csak helyiek, de turisták körében is, akik autentikus cseh élményekre vágynak. A következő hely a Jelinkova Pivnice, amihez csak kb. 200 métert kell menni az úgynevezett forgó kafkafej irányába. Ezt a kívülről bizarrnak tűnő helyet csak is profi sörösöknek ajánljuk. Ha szerencsétek van, Bohumil Kundör bajuszos úriember fog csapolni nektek, aki egy élő legenda a városban. A Jelinkova Pivnicét 2009-ben a legjobb Pilsner Urquell sörözőnek választották az országban, amely itt Csehországban egy olimpiai aranyéremnek felel meg. A sörözőben írogatta Jaroszlav Hasek Svejkről a derékkatonáról szóló regényét is. Tovább haladva nem távolodunk el a Vencel tértől, sőt a következő állomásunk még közelebb van a kiindulópontunkhoz, a Vencel tér óváros felőli oldalához. Az Út Vókocsek, vagyis a Két macskához nevű söröző, szintén legendás, több száz évre visszatekintő hely, ami 1981-ben egy csúnya gyilkosság miatt került be a hírekbe. Az itt dolgozó szakácsot ölték meg, de ne aggódjatok, nem azért, mert rosszul főzött, csak éppen azon a számára tragikus reggelen rajta kapott 2 betörőt itt a sörözőben, akik már nem józanon akartak pénzhez jutni, hogy tovább italozhassanak. De mivel a betörők gyakori vendégek voltak itt is, a szakács könnyedén felismerte őket, ezért meg kellett halnia. A kezét valamiért levágták neki, ennek jelei mai napig láthatóak a törzsvendégeknek fenntartott rész padlóján. A macskákat elhagyva tovább indulok a Havelská piac felé, amely bár nagyon látogatott és közkedvelt, inkább csak a turisták körében népszerű. Ezért is nehéz olyan sörözőt találni, ahova a helyek is szívesen betérnek. De az Uzlateha Slona, vagyis az Aranyelefánt pont egy ilyen hely. Az autentikus légkör lenyűgöző, a söröző belső tere az ízlésesen keveredő modern és hagyományos elemeket tükrözi. Emellett pedig egy hűs kerthelyiség is várja a vendégeket. Itt a frissen csapolt Pilsner Urquell kiemelt figyelmet kap és nagy gondossággal szolgálják fel. Ez a söröző igazi menedék a nyüzsgőpiac forgatagából, és ha tehetitek, inkább itt költsétek a pénzeteket, mint a piacon. Tehát ezek a helyek, amiket nagy hirtelenséggel kiválasztottam és bemutattam, vannak közel a Vencel tér óváros felőli oldalához. De most tovább indulok a Vencel tér közepe felé, mert ne feledjétek, a Vencel tér nem kicsi, 650 méter hosszú, így nem mindegy, hogy melyik végén tartózkodunk, amikor sörözőt keresünk. Ahogy átvágok a téren, bepillantást nyerhettek ennek a mindig nyüzsgő élénk helynek a hangulatába. A tér élettel teli és izgalmas. Természetesen rengeteg a turista, tehát a belváros szívében vagyunk, nélkülük a város sem lenne ennyire vidám.
Nem is kellett 10 percnél több, hogy elérjek a Kantina nevű helyhez, amely nem a hagyományos sörözők közé tartozik. Ez az étterem a híres Ambiente csoport tagja, amely minőségi alapanyagokból készített, autentikus cseh ételeiről, valamint hibátlanul csapolt söreiről híres. A belső tér lenyűgöző, egy banki épületet alakítottak át modern ipari stílusban. A kantina nem csak étterem és söröző, hanem egyben hendes üzlet, pékség és tejtermékeket árusító bolt is, így valóban érdemes betérni ide. Szinte a szomszédban, mindössze félperces sétára ugyanebben az utcában található Bredovsky Dvor, amely egy régebbi múltra visszatekintő hely, és már évtizedek óta népszerű a helyiek és a Prágába látogató turisták körében is. Ez a hely igazi példája lehet egy kiváló, tradicionális cseh étteremnek és sörözőnek. Rögtön érzed, rossz helyen nem lehetsz. A belső tér tökéletesen hozza a cseh sörözők hangulatát. Rengeteg sport, főleg jégkorong emléktár díszíti a falakat. Míg az előtér inkább sörözésre van kialakítva, addig hátul kényelmesen fogyaszthatjuk az ízletes cseh klasszikus ételeket. A sör természetesen itt is kiváló minőségű, mint az összes ebben a videóban bemutatott helyen. Jó belegondolni, hogy mindez csupán legfeljebb 5 percre található a Vencel tértől, akár a múzeum felüli részről jövünk, akár a tér közepétől. A sörözőhöz egy hangulatos kerthelyiség is tartozik, ahol akár rossz időben is kellemesen tölthetjük el az időt. Most egy olyan helyet mutatok, amely azoknak szól, akik olcsó, de elfogadható minőségű sörözőket szeretik. Az Jindřišské věže. Könnyen megtalálhatjátok, ha a Vencel tér közepén álltok. Csak a Jindřišská torony felé kell elindulnotok. Belépve úgy érezhetitek, mintha nem is Prága belvárosában lennétek, hanem egy vidéki kisváros főterének egyik sörözőjében. Szerencsére az árak is vidéki szinten vannak. Az egykori füstös kiskocsmában ma már nem lehet dohányozni, bár ez talán csak a pultos sajnálja, aki a kamera látványára gyorsan eldugta a cigarettáját, és hozzáfogott a tankos Gambrinus csapolásához. Nem is ellenkeztem, és örömmel pihentem meg egy picit ebben a barátságos sörözőben. Miután elfogyasztottam a sörömet, tovább indultam a Vencel tér közepe felé, hiszen van még egy hely, amit meg akarok mutatni. Útközben azonban belebotlottam a szomszédos Tiszkárna nevű helybe. Ez a modern, letisztult stílusú söröző talán nem olyan hangulatos, mint a korábban meglátogatott helyek, és elsőre kicsit száraznak, unalmasnak tűnhet, viszont a sör és az ételek itt is kiválóak. Így nyugodt szívvel ajánlom ezt a helyet is. Na de hadd ajánljak még egy utolsó helyet, amely közel van a Vencel tér közepéhez, és szintén megér egy látogatást. Ide is könnyen eltalálhattok, de most nem az előző sörözők, mint a Tiszkárna vagy az új Jindřišské věže irányába kell menni, hanem a másik irányba, a Vojicskova utcán. Itt található a Lokál nevű sörözőlánc egyik helye, amely a minőségi sörök és hagyományos cseh ételek kedvelőinek tökéletes választás. A lokál sörözőkkel a város több pontján találkozhattok. Ha megszomjaztok, bármelyikben nyugodtan betérhettek, csak vigyázzatok, nehogy ott ragadjatok. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Ha igen, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradjatok le a többi videóról sem. Amennyiben magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!